A reakciós jobboldal fel akarja bomlasztani a koalíciót. Igyekszik rákényszeríteni az akaratát a formális többséggel rendelkező, de csak a demokratikus kisebbséget képviselő független kisgazdapártra. A demokrácia ellenségei együtt dolgoznak a kisgazdapártban lévő reakciósokkal. Közös harcba visszük a munkások és dolgozó parasztok tömegeit a tervük meghiúsítására. Csak a népi demokrácia teszi lehetővé, hogy országunk a társadalmi fejlődés útján haladjon a szocializmus felé. Éppen ezért követeljük, ki a nép ellenségeivel a koalícióból. Nem taktikából, hanem mély kommunista meggyőződésből építjük a magyar demokráciát. Hassa át pártunk minden tagját az a meggyőződés, jöjjön, aminek jönnie kell. A jövő a miénk, elvtársak! ...1946-ban már gyakorlatilag egy éve nem zajlottak harcok az országban, és mégis jelen volt a szovjet megszálló erő. 1944-ben a német megszállást és a szovjet megszállás követte, amelyet az 1945-ben aláírt fegyverszüneti szerződés szentesített. A fegyverszüneti szerződés betartására hozták létre a Szövetséges Ellenőrző Bizottságot. Az úgynevezett SZEB szovjet elnökséggel működött, nem csak kormányzati szinten, hanem önkormányzatokban, üzemekben, hivatalokban is voltak megbízottaik. Kezdetektől fogva törekedtek arra, hogy egy ilyen információs hálózatot is kiépítsenek, hiszen az volt a cél, hogy a SZEB az mindent lásson. Kecskeméten a Független Kisgazdapárt tartott választói gyűlést a Duna-Tisza köze kisgazdáinak tömeges részvételével. A Független Kisgazdapárt egy rendkívül széles társadalmi támogatottsággal bíró párt, amelyben jelen vannak a nemzeti politikáért, a keresztény politikát támogató, az agrárpolitikát támogató. Tulajdonképpen nagyon sokan, akik nem a kommunista alternatívát szeretnék megvalósítani Magyarországon. Ebből is érthető, hogy 1945. novemberében majdnem 58%-ot szerez a kisgazdapárt. Ennek ellenére nem tud egyedül kormányt alakítani, hiszen a politikai életet a SZEB határozza meg. Éppen ezért a kisgazdapárt, noha egyedül 58%-ot ér el, mégis koalícióra kényszerül, amelyben a 16,5%-ot elért kommunista párt tulajdonképpen kulcspozíciókat szerez. A legfontosabb tárcákat, többek között a belügyminisztériumot és a belügyminisztérium alá tartozó politikai rendőrséget is a kommunista párt irányítja. Tehát tulajdonképpen a kisgazdáknak azt kell megtapasztalniuk, hogy noha kormányon vannak, de a valódi hatalom az nem a kisgazdapárt kezében van. 1946-ban a Független Kisgazdapárt vezetői Nagy Ferenc elnök, miniszterelnök, Varga Béla alelnök és Kovács Béla főtitkár voltak. A párt háború utáni újjáépítésében fontos szerepet töltött be az országos szervezési feladatokért felelős Arany Bálint is. A kisgazdapártnak alsóbb szinteken is nagyon fontos funkciói voltak, ahol rengeteg befolyásos személy nagyon fontos feladatokat láttak el, és Arany Bálint egy ilyen figura volt, alapvetően egy műszaki értelmiségi, aki a kisgazdapártnak a szervező osztályának volt a vezetője. Ő egyébként egy nagyon régi, református hagyományú családból származott, és ott a család történetének egy érdekessége és büszkesége, hogy Arany János egyenesági leszármazottjai. Arany Bálint ahhoz a körhöz tartozott, akik alapvetően polgári háttérből érkeznek, értelmiségi származásúak, de a horthy korszak társadalmi berendezkedésével nem értettek egyet. Sokan közülük fontos pozíciókat kaptak a kisgazdapárton belül. A háború végétől újra a régi munkahelyemen, a svéd golyós csapágyerténél dolgoztam.
Tennivaló volt elég. Halló? Közben tartottam a kapcsolatot Szervusz, a kisgazdapárt vezetőségével. Igen, ott találkozunk. Szervusz. Mindig szép ismerettségi köröm volt, de most a pártszervezési munka következtében ez nagy mértékben megnőtt. Eleinte csak 3-an beszéltük meg a dolgokat. Kis Károly, Héder János és én. Rövidesen csatlakozott hozzánk Saláta Kálmán, majd Szent Iványi Domokos. Saláta Kálmán és Szent Iványi Domokosék asztaltársasága tulajdonképpen egy olyan politizáló kör volt, amely azon gondolkodott, hogy ha egy valóban független, demokratikus országot lehet építeni, akkor azt milyen kormányzati struktúrában, milyen felelős döntések mentén lehet felépíteni. Tulajdonképpen arra készültek, hogy ha a fegyverszünet után a szovjet katonai jelenlét okafogyottá válik, akkor egy valóban független, demokratikus országot hogyan lehet jól kormányozni. Megpróbálják ellensúlyozni a kommunista párt egyre határozottabb és a kisgazdaköröket kiszorítani igyekvő politikáját, de itt ebben az időszakban már megkezdődtek a soraikban a letartóztatások. Ők pontosan nem tudták, hogy mi az ok, vagy mi az indok, ami miatt a barátaikat letartóztatják, de azt azért pontosan látták, hogy a körükből lövik ki az embereket. János, nem csaphatjuk be magunkat. A helyzet súlyos, letartóztatások vannak. Szent Miklós itt a katonapolitikai osztály. 2 napja elvitte. Nem csinált semmit. De mi van itt, uraim? Ezt nem lehet elfogadni. Rossz ügyet néznek. Az a baj, hogy pontosan tudják, mit néznek. Az a baj, hogy lehet, hogy ott tartunk, mint 44-ben. Nem ellenfelek vagyunk, ellenségek vagyunk. Mit tegyünk? Vonuljunk megint illegalitásba? Félig már ott tartunk, Domokos. A semmiből kezdtük újra toborozni. Építeni a kisgazdapártot a háború után. És most túl nagy, túl veszélyes a kommunistáknak. Nézd meg, nagyobb tömegeket mozgatunk, mint ők. Így van. Hát csak annyit követelünk, hogy a kisgazdapárt a számarányának megfelelő súllyal vegyen részt a politikai események irányításában, már azt sem tűrik meg. Amíg a kommunisták kezében van a belügy, a rendőrség, a hadsereg átszervezése, addig kérdés, hogy egyáltalán törekedhetünk-e a kisgazdapárt programjának a megvalósítására. Ezért elvisznek bárkit, mert politikai rivális. Nem. Sokkal több annál. Rólunk tudják, hogy egyszer már ellenálltunk. Domokos, Sós Géza, aki nem félt a gestapótól, aki megszervezte magát a németek ellen, az miért ne tenné meg ugyanezt a szovjetekkel szemben? Miért fogadná el új megszállást? Célkeresztben vagyunk. Azért, amit a háború alatt tettünk, és azért, mert szabad országot akarunk. Jó, késő van, menjetek. Folytatjuk jövő héten. Este 9-10 óra körül távoztam a találkozóról, tele balsejtelmekkel. Hazaértem, s éjféltájban lefeküdtünk. Semmiféle olyan dolgot nem tettünk, ami akár a legkisebb mértékben törvénybe ütköző lett volna. Semmiféle olyan dolgot. Semmit. December 19-e ez egy teljesen átlagos hétköznap volt az ő életükben. Szokásos, rendszeres találkozójuk volt, amikor összejöttek valamelyikük lakásába. Csak a kommunista politikai rendőrségnek a Boszorkány konyhájában vált ez illegális összeesküvéssé. 1946. december 19-én éjjel Arany Bálintot őrizetbe vették, és a Nádor utca 9-be a katonapolitikai osztályra szállították. ...1946. szeptemberében a kommunista párt 3. kongresszusán Révai József is és Rákosi Mátyás is egy nagyon harcias, egy nagyon hadüzenetnek is felérő beszédet mondott, ahol nyíltan meghirdették az úgynevezett reakciósok elleni harcot.
Aki nem támogatja a kommunista párt törekvéseit, az reakciós, népellenes és demokrácia ellenes, és akit reakciósnak bélyegeztek, tulajdonképpen azzal szemben minden eszköz megengedhető. Innentől kezdve az állambiztonság munkája is egy minőségi fordulatot vesz, Saláta Kálmán, Arany Bálint és még sokak baráti társaságát ezután kezdik el olyan formában megfigyelni, hogy gyűjtik azokat a bizonyítéknak alkalmas anyagokat, amik majd egy koncepciós perben egy összeesküvés vádhoz nagyon jól felhasználhatók lesznek. A rendőrség államvédelmi osztálya 1946. októberében alakult a politikai rendészeti osztály átszervezésével és kibővítésével. A belügyminisztérium alá tartozó titkos szervezet elsődleges feladata a kommunista párt hatalmának biztosítása, politikai ellenfeleinek kiiktatása és a társadalom ellenőrzése volt. Az ÁVÓt a korábbi illegális kommunista politikus Péter Gábor vezette. A katonapolitikai osztály, vagyis a KATPOL a háborús bűnösök katonaságon belüli felkutatására jött létre a Honvédelmi Minisztérium egyik osztályaként. Vezetője a kommunista Pálffy György altábornagy volt. Nagyon gondosan válogatták ki azokat a személyeket, akik itt befolyásos irányító szerepet töltöttek be, és hát Péter Gábor is egy kipróbált illegális kommunista, nagyon komoly szovjet kapcsolatokkal, és ugyanez elmondható a katonapolitikai osztályról is, ezeknek a szerveknek az irányítása teljes egészében a kommunista párt kezébe került. Előbb a katonapolitikai osztályra, aztán az ÁVÓra, az Andrássy út 60-ba vittek. Hónapokig voltam pincezárkában. Karácsony után néhány nappal megkezdődött a kihallgatások végtelen sora. Éjjel-nappal, a teljes kifárasztás szándékával. Februárban visszavittek a katonapolitikai osztályra. Да, будет хорошо. Kardos György elé kerültem. Ő ekkor hallgatott ki először. Arany Bálint. Arany Bálint. Lássuk. A Villányi ezredes által összeállított jegyzőkönyvből kiderül, hogy 1945. június végéig maga szervezte a Kisgazdapártot, melynek vezetőségével és több képviselőjével állandóan fenntartotta a kapcsolatot. És tevékenyen részt vett a katonai összeesküvés megszervezésében, mely a demokratikus magyar kormány a fiatal magyar demokrácia megdöntésére irányult. Ezen kívül tagja volt a magyar közösségnek és a 7-es bizottságnak. Részt vett az ellenkormány alakításban, az illegális katonaság megszervezésében, előkészítve a fasiszta hatalomátvételt. Ezt nem én mondtam, nem igaz. Az Isten szerelmére, hónapok óta ezzel kínoznak. 7-es bizottság, ellenkormány, semmi nem igaz. Ne tereljen, Arany, ne tereljen. Jó ideje figyeljük magukat, igen, a koszos összeesküvésüket. Milyen összeesküvés? Semmi törvénybe ütközött nem csináltunk, ez az egész rágalom. Kár a szóért, Arany, és késő is. Már mindent tudunk. És különben is mindent aláírt. Akkor sem igaz. Tiltakozom, hogy még egyszer ebből írás. Nem tudom, meddig fetrenghettem a padlón. Amikor magamhoz tértem, Kardos elém tette a jegyzőkönyvet.
Megjegyzés nélkül aláírtam. Látja, Arany? Ezt már régen megtette volna. Megkímélte volna magát a sok kellemetlenségtől. Csak az a baj, százados úr, hogy ami ebben a jegyzőkönyvben van, nem igaz. Viszontlátásra, Arany. Amit a filmben látunk, egyáltalán nem volt a politikai rendőrség eszköztárában kirívó. Bálint István, az AVH-nak az orvosa 1946 végén már arról értekezik, hogy hogyan kell úgy beismerő vallomásokat kicsikarni, hogy az őrizetesen ne látszódjanak külsérelmi nyomok. A magyar közösség per kirakat per volt. Egy megrendezett dráma, úgy kell elképzelni. Tehát a bizonyítékok királynőjeként tekintettek a beismerő vallomásokra. A megtört, a bűneit beismerő nép ellensége a legfontosabb propaganda eszköz. A Magyar Testvéri Közösség nevű titkos társaságot a Trianon utáni Magyarországon a határon túlról áttelepült értelmiségiek szervezték meg. Célja a magyar érdekek képviselete és a szuverenitás megőrzése volt különféle társadalmi szervezetek befolyásolásán keresztül. A sejtszerűen felépülő magyar közösség összlétszáma az 1940-es évekre 4-5 ezer tagot számlált. A közösség köré font összeesküvési ügyben ideológiáját náci és szélsőjobboldali társaságok nézeteivel rokonították. Borzasztó igazságtalan fasiszta szervezetként beállítani a közösséget, hiszen a vádlottoknak egy jelentős része az ellenállóként a Gestapo vagy a nyilasok börtönében élte meg a háború végét. Az összeesküvési pereknél, a nyelvhasználatnál nagyon fontos, hogy bizottságok legyenek, vagy a katonai összeesküvésnél föld alatti fővezérség, tehát ezek az összeesküvést alátámasztó szerveződések, ezek fontosak, de maguk a vádlottak, amikor kérdezték tőlük, hogy na akkor kik voltak a tagjai 7-es bizottságnak, fogalmuk nem volt, hogy mit várnak tőlük, mert valójában semmi ilyesmi bizottságot a közösség nem szervezett. A per igényeihez igazítottan használták ezt a szót, hogy 7-es bizottság, de olyan személyeket raktak bele, akik valóban fontos szerepet játszottak a közösség életében is, és ebben a kisgazda politikát megtárgyaló baráti társaságban jelen voltak, és ott meghatározó egyéniségek voltak, mint például Arany Bálint, Kiss Károly, aki a közösség vezetője volt, Saláta Kálmán, aki megint csak a kisgazdapártban fontos szerepet játszott. A főváros dolgozói a köztársaság ellenes összeesküvéssel kapcsolatban mélységes felháborodásuknak adnak kifejezést. Rákosi Mátyás beszél. Elemzi a horthysta összeesküvők demokrácia ellenes tevékenységének céljait. 1947 elején a Magyar Kommunista Párt, a befolyása alatt működő belügyi szervek és újságok is fokozták a kisgazdapárt elleni harcot. Ennek tetőpontjaként a szovjet hatóságok február 25-én koholtvádak alapján letartóztatták Kovács Bélát, a párt főtitkárát. A kommunisták ezt a koncepciós pert eredetileg a kisgazdapárt másodvonalbeli politikusai ellen indították, viszont a cél az volt, hogy rajtuk keresztül jussanak el a párt vezetőségéhez, köztük Kovács Bélához is. Ő volt az, aki a párt vezéregyéniségei közül a leginkább felvette a harcot a kommunista párt ellen. Teljesen példátlan az, hogy egy magyar parlamenti képviselőt, akinek mentelmi joga van, nem függesztik fel a mentelmi jogát az országgyűlésben, és ennek ellenére szovjet katonák, tehát egy idegen állam katonái elhurcolnak. Igen? Vezérőrnagy úr, meghoztam. Üdvözlöm, Arany úr. Ismer engem, igaz?
Péter Gábor. Akkor helyben vagyunk. Cigarettát? No. Mi tudjuk, kicsoda maga Arany. Ismerjük a múltját, a politikai felfogását. Biztos remélem, hogy belátja, erre az egészre azért van szükség, mert a hatóságoknak bizonyos embereket, akik akadályozzák a kibontakozást, átmenetileg el kell távolítani a közéletből. Ez az ország érdeke. Ezért a bíróságoknak bizonyos ítéletet meg kell hoznia. De történjék bármi is. Bármilyen súlyos ítéletet hozzanak ön ellen, ne törődjön vele. A haja szála sem görbül. Aztán néhány év múlva, amikor a konszolidáció megfelelő eredményeket ért el, szabadlábra kerül. Újra dolgozhat. Az ítélete esetleges, kedvezőtlen következményeit természetesen töröljük. Rendben? Talán fél óráig ültem ott. Szívtam egymás után az elémbe tett cigarettákat, és nem szóltam egy szót sem. Ez az ország. A folytatólagos főtárgyalást megnyitom. Az a bírósági eljárás, ami lezajlott, az teljes egészében a kommunista párt kontrollja alatt működik. A bírók a kommunista párt által megszabott forgatókönyv szerint viszik végig a tárgyalást, tele van törvénytelenségekkel, tehát pontosan lehet tudni, hogy minden vallomás előre megszerkesztett fizikai erőszakkal, lelki erőszakkal kikényszerített vallomások. Tehát nem csak a mai ember jogérzékenységét sérti, hanem a korabeli rendszer szabályait sem tartották be. Arany Bálint, Szent Iványi Domokos, Héder János és társaik teljes mértékben tudatában voltak annak, hogy egy demokrácia és köztársaság ellenes föld alatti mozgalomnak a tagjai. A megtett vallomások alapján szemben az ügyészség ismertette a terhemre kiadott vádiratát. Mozdulatlanul hallgattam. Nem tartották törvényesnek sem a... Miután ez megtörtént, kértem az elnököt, engedje meg, hogy bejelentést tegyek. Elnök úr, szót kérnék. Tessék. Elnök úr, a vádirat alapjául szolgáló, azt hiszem, 10-12 oldalas... 8 oldalas. 8 oldalas jegyzőkönyvet kénytelen vagyok el nem ismerni. Miért? Nem tudom elismerni. Miért? Bizonyos pontjaiban nem felel meg az én nézeteimnek. Mi az, hogy az ön nézeteinek? Nem is a nézeteimnek. A tényeknek nem felel meg. És mert nem felel meg a tényeknek ez a jegyzőkönyv, az aláírásomat visszavonom. Visszavonja. Akkor miért írta alá?
kényszerítő körülmények hatása miatt. Ön a jegyzőkönyvben azt mondta, a 7-es bizottság politikai irányelveinek érvényre juttatása érdekében a Magyar Demokratikus Köztársaság megdöntésére törekedtünk, és végső célunk a hatalom átvétele volt. Szó sincs róla. Tehát visszavonja? Igen. Teljes egészében visszavonom. A tárgyalást ezennel félbeszakítom. Végtelen öröm és megnyugvás volt bennem. Végre hónapok szörnyűségei után, mi alatt azt sem tudtam, hogy tulajdonképpen mit akarnak tőlem, elmondhattam az igazságot. Az igazságot. A hatodrendű vádlott Arany Bálint vallomásának visszavonása váratlan fordulat volt, de az ügy előre kitalált menetét csak rövid időre akasztotta meg. A 7 perből álló persorozatban 2 embert végeztek ki. Donáth György korábbi országgyűlési képviselőt és Pünkösdi László volt vezérkari századost. 260 főt letartóztattak, 229 embert ítéltek el jogerősen, és összesen 2450-en kerültek az államvédelem nyilvántartásába. A magyar közösség pere az állambiztonság működése szempontjából is egy fontos cezúra. Innentől kezdve sokkal nyíltabban és sokkal határozottabban végezték az állambiztonsági szervek a tevékenységüket a politikai meghatározottság mentén, és egyértelműen a kommunista pártnak alárendelt és az igényeihez igazítottan zajló eljárások sora innentől kezdődik meg nagyon durván. Annak ellenére, hogy a kisgazdapártot megtörték, vezéregyéniségeket eltávolították, a Magyar Kommunista Párt még mindig nem élvezte a magyar társadalom többségének támogatottságát. Ez bizonyította az 1947-es választások eredménye is, emiatt folyamodott még durvább és törvénytelen eszközökhöz a későbbiekben a kommunista párt, leszámolt az ellenzéki pártokkal és a saját testvérpártjával is, a szociáldemokrata párttal. Azt gondolom, hogy az is egy nagyon érdekes tapasztalata ennek a pernek, hogy azért a kommunista párt nagyon pontosan tudta, hogy hol vannak azok a pontok, és azok az embertípusok, ami ránézve veszélyes. Ezeket az embereket halálukig, egészen a 70-es évekig, a 80-as évek elejéig megfigyelték. Ez is mutatja, hogy mennyire fontos volt az állambiztonságnak ezeknek az embereknek a kézben tartása. A magyar közösségperrel nyilvánvalóvá vált, hogy a kommunista párt a politikai hatalomból kiszorít minden olyan erőt, amely egy valóban független, demokratikus, szabad Magyarországra törekszik. De a társadalomban a függetlenségi törekvések, a demokratikus függetlenségi törekvések tovább éltek. Eszünkbe jutottak a súlyos küzdelmek, amelyeket egy célra törő, erőszakos ellenféllel meg kellett harcolnunk. És az is, hogy e küzdelmek sajnos gyakran vereséggel végződtek. Megvizsgáltuk és hosszasan, szigorúan mérlegre tettük minden ténykedésünket abból a szempontból, hogy a legcsekélyebb mértékben bármelyik is törvénybe ütközőnek minősíthető-e. Megállapítottuk, hogy amit tettünk nem csak, hogy nem bűn, hanem állampolgári jogunk és kötelességünk volt. Arany Bálintot a magyar közösségperben 12 év fegyházra ítélték. 9 év után szabadult, de az állambiztonság élete végéig megfigyelte. Emlékiratai a rendszerváltozás után jelenhettek meg Koronatanú címmel. Kardos György karrierjét az AVH-nál folytatta. Később belső leszámolások következtében letartóztatták. 1954-ben szabadult. Pályáját a Magvető könyvkiadó vezetőjeként fejezte be. Szentiványi Domokost 15 évi kényszermunkára ítélték. 9 év után szabadult. Ezt követően nyelvtanításból élt.
később Németországban telepedett le. Jankó Péter a legfelsőbb bíróság vezetője lett. Számos koncepciós ügy tárgyalása fűződik a nevéhez. 1955-ben öngyilkos lett. Péter Gábor a politikai rendőrség vezetője lett. 1953-ban belső leszámolások következtében letartóztatták. 6 évet ült a saját rendszere börtönében. Szabadulása után egy textilipari vállalat könyvtárában dolgozott. Jogi felelősségre vonására a rendszerváltozást követően nem került sor.